Köszönetet szeretnénk mondani a Portugál Filmintézetnek, valamint a fegyveres erőknek a film készítéséhez nyújtott segítségükért. A filmet az Egyenlítői Afrikában, az Azori-szigeteken, Portugáliában és Spanyolországban forgatták, a belső felvételek Dagánszóban, Madridban készültek. Felállni! A kapitány! Itt van mindenki? Igen, kivéve a halottakat. Remélem szép kis summát kapok, értetek? Ezt még nagyon megkeserüli Van Hassel. Ismersz engem? Mindenki ismeri a tenger sátányát, a legocsmányabb gazembert. Hagyjátok! Úgyis a tenger fenekére kerül. Vigyétek őket! A hajót felgyújtani! Belemér! Nyomás! Tűnjünk innen! Előket kezdve! Egy-kettő mozogjatok! Gyertek, menjünk már! Tengeri ördögök. Készült Verne Gyula regénye alapján. Magyar hangok: Bartusz Attila, András Kati, Szabó Ottó, Bíró Anikó, Tímár Andor, Imre István, Kerekes József, Csonka András, Kőszegi Ákos, Juhász Játszin. Magyar szöveg: Pető Barbara. Hangmérnök: Takás György. Vágó: Wilnotter Gábor. Gyártásvezető: Ozorai Katalin. Szinkronrendező: Bursi Katalin. A szinkront a Moké RT megbízásából a Filmhatár Kft. Készítette. A forgatókönyvet írta Joaquin Grau és Juan Piqué. Fényképezte Juan Marin. Zene: Alfonso Aguiló, Carlos Villa és Alejandro Monroy. Rendezte J.P.K. Simon. Egy csónak! Csónak a láthatáron! Máma, egy csónak! De kisfiam, mit keresel te odafönt? Azonnal gyere le! Hozd le őt, Dick, és nagyon vigyázz rá! Kapitány úr! Csónak a jobb oldalon! Mentőcsónakot vízre bocsátani! Igyekezzetek! Bolton maga lesz a felelős a mentésért. Igenis, uram! Hajót öröttek, kapitány úr? Nem, senkit sem látni a csónakban. Óvatosan, Jack! Ne aggódjék, Dick tudja, mit csinál. Nagyon meglepett engem ez a fiú. Olyan ügyes, olyan komoly. Évekkel ezelőtt akadtam rá San Francisco kikötőjében. Már akkor is olyan volt a pillantásra, mint egy felnőtté. Pedig alig volt több 2 évesnél. Azt hittem, az ön fia, kapitány úr. Nem, bár sajátomnak tekintem. 15 év telt el azóta, és mindent tud a tengerről. A kis kapitány, így hívják a hajón. Kapitány úr, a csónakot leeresztettük! Indulásra készen! Hú, de izgalmas. Nem, semmi Uram, baj. velük mehetek? Igen, de vigyázzatok. Várjatok meg! Hadd menjek én is, mami. Engedd meg, jó? Ugyan miket beszélsz, Jack? Te még nagyon kisfiú vagy. Nem igaz. Tengerész vagyok. Ugye, kapitány úr? Persze, hogy ez vagy. Ezért engedelmeskedned kell. Igenis, kapitány. Ostoba rovadt! Mit képzel maga? Elment az esze? Szedje föl a szemetet és menjen a konyhába. Félek ettől az embertől. Úgy érzem, mintha folyton szemmel tartana. Nekem sem tetszik a fickó, bár nagyon jól főz. Amikor megtudtam, hogy velünk utaznak, szakácsnak fogadtam Új-Zélandban. Nem kell tőle tartania. Amint Chilébe érünk, partra tesszük.
Mikor lesz az kapitány? Ha minden jól megy, 10 nap múlva. Azt hiszem, nagy butaság volt ezzel a hajóval utaznunk. Amióta elhagytuk Ausztráliát, a lányom folyton rosszul van. Egy kutya! Közelebb! Gyerünk még közelebb! Mami, egy kutya! Egy kutya! Vajon mi történt az emberekkel? Mrs. Weldon, a tenger kegyetlen. Fogd meg, Dick! Mami, megmentették a kutyát! Uramisten! Segítsetek! Látsz valamit, hugocskám? Megmentik a hajótörés áldozatait. Hol? Nem látod a csónakot? Hol van? Benedikt, semmi szükséged erre a szemüvegre, hidd el nekem. Ó, a tenger. Nekem adják a kutyust, ugye? Jobb, Enyém ha a lehet. kisfiú lemegy a fedélzetről, nem kell ezt látnia. De annyira szeretném a kutyát. Késő. Ne félj, innen nem szökik meg. Tessék. Meghaltak? Nem, csak legyöngültek. Hamar rendbe jönnek. Történt valami, Dadus? Rosszabbul van? Dehogy, asszonyom, semmi baja. Nyugodtan alszik. Hallottam a nagy jövésmenést odafönn. Jaj, ez a gyerek. Nem fogadtál szót. Azt mondtad, hogy mellettem maradsz. Nekem adták a kutyát. Ha nem hiszed el, megkérdezheted. Ó, de szép kutyus vagy. Szegény fiúk. Szerencsés fickók, még egy nap és végül. Ó, Istenem, hát ez... Várjon! Hány napig hányódhattak élelem és víz nélkül? Megjelentek talpig fegyverben, és elfoglalták a hajót. Herkules segítségével sikerült elrejtőznünk. Ő mentett meg minket. Iszonyatos volt, amit a kapitánnyal tettek. A többiek? Mindenkit magukkal vittek. Nem is tudom, hogy sikerült megmenekülnünk a kalózoktól. Szegény gyerekek. És a szüleik? Bevándorlók gyermekei vagyunk, a családunk után mentünk Ausztráliába. Én angol vagyok, a nevem Mark. Gerard, francia. Spanyol vagyok, Álvarónak hívnak. Én portugál, a nevem Edson. Vittorio, olasz. Herman, német, és ha szabad vennék még egy adaggal, megéheztem a sok izgalomban. Mi bálnavadászok vagyunk. Hosszabb ideig Új-Zéland közelében halásztunk. Bár nem sok szerencsével. Most útban vagyunk hazafelé San Franciscóba. Azonban először kikötünk Valparaísónál. Mrs. Weldon, a hajó tulajdonosának a felesége, velünk utazik. Tengerész vagyok, uram, és ha bármiben segíthetek, számíthat rám. Hiányos a legénységünk, bizony jól jön egy dolgos kéz.
Tudjátok a hajó nevét, amely rátok támadt? Nem. Csak azt, hogy aki a parancsokat osztogatta, annak a neve Van Hassel volt. Van Hassel? Lehet, hogy Van Hassel a holland? Minden bizonnyal. Úgy tudom, mostanában az afrikai partok mentén szedi áldozatait. Van Hassel a legkegyetlenebb rabszolgakereskedő. Úgy hívják a tenger sátánya. Kapitány, jobbra a vízben, egy bálna. Hatalmas állat, legalább 20 méter hosszú. Elkapjuk, kapitány úr. Kevés az emberünk, fiam. Magukkal megyek. Nem, még nem nyerted vissza az erőt. Kapitány, 200 hordónyi olajúszikot meg tudjuk szerezni. Mrs. Weldon, néhány órára Dickre kell bíznom önöket. Nagyon jó kezekben lesznek. Ebben egészen biztos vagyok. Rendben. Elkapjuk azt a bálnát, fiú. És te, Dick, addig a hajó kapitánya leszel. Igazi kapitány? Hogy mit tesznek ezek egy vacak bálán, nem értem, megáll az eszem. Teljesen őrültek. Gyorsabban! Gyorsabban! Igen, uram! Húzd meg! Húzd meg! Húzd meg! Sürgében, fiúk! Húzd! Gyorsabban! Húzd meg! Mindent vele! Húzd meg! Húzd! Ez az! Még gyorsabban! Még jobban közelítsük meg! Gyerünk! Húzd meg! Húzd meg! Gyorsan, gyorsabban! Húzd meg! Jól van! Ez az! Mami, miért szúrják bele azt a láncsát? Mert meg akarják ölni. Ez borzasztó. Vigyázzatok! A kötelet! Igenis! Gyorsabban! Kapitány, most már nem szökik meg. A kötelet! Ha bántani mernek, Dingo, én megvédelek, hallod? A barátod vagyok, kutyus. Hol van? Biztosan kimúlt, már nem jön fel. Csak nyugalom.
már vége, kapitány. Nem, még nincs. Kapitányunk! Gyerünk, meg kell őket mentenünk! Na, lesz bálna sült vacsorára? Baj van? Talán nem szeretik a bálnát. Kapitány úr, én vagyok, Dick. Kapitány úr, kérem. Dick? Igen. Uram? Ígérd meg, hogy vigyázol rájuk. Ígérd meg. Igenis, kapitány, ígérem. Most te vagy a kapitány. Én kis kapitányom. Vigyázz rájuk. Mentsd meg őket. Kapitány úr. Most ki adja a parancsokat? Én adom. Te, a kis kapitány. Igen, én adom. Ezt mindenki jól visse az eszébe, maga is. Az egyetlen kapitányi Dick Sand. Hölgyem, maga viccel? Sosem voltam még komolyabb. Azt fogja tenni, amit ő mond. Persze. A maga hajója. Remélem tudja, mit beszél. Rám számíthatsz, Dick. Én is mindent megteszek, kapitány. Ó, uram, ki a mennyekből nézel ránk, ki magadhoz szólítottad hű szolgád lelkét.
Szabadítsd meg bűneitől, és adj neki örök nyugodalmat. Nyugodjék békében, most és mindörökké. Ámen. Ámen. Már 2 hét telt el. Szerintetek tudja, hogy merre járunk? Persze, hiszen ő a kapitány, nem igaz? De milyen kapitány? Már rég Valparaisoban kéne lennünk, és szárazföldnek nyoma sincs. Éhes vagyok. Hát nem fogjátok föl, hogy tennünk kéne valamit? A kapitánynak fogalma sincs, hogy hol lehetünk. De persze tudod, igaz? Nagyon okos vagy, admirális. Ki ez az ütődött boszorka? Történetesen a tulajnak a lánya. Mrs. Weldon a mamája. És hol volt eddig? Betegen feküdt. Az ágyat nyomta, de nem látszik rajta. Nagyon csinos, igaz, admirális? Akkor is fimasz kis boszorkány. És nem vagyok admirális. Ó, Jézusom! Nem járt itt Jack, asszonyom? Jack! Nincs a kabinjában. Ja, Istenem, Jack! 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 Jack!
Köszönjük, Uram, hogy megmentetted az életünket. Könyörgök, Istenem, segíts meg Jennit, és a 2 fiút, akik a mentésére siettek. Köszönöm. Higgy el, Mrs. Weldon, életben vannak. Nagyon közel voltunk a parthoz. Micsoda hely. Egy pillanat! Ti Hermannal arra menjetek, rendben? Add a puskát. Tessék, Gerard, alaposan nézzetek körül. Hé, Dick, tényleg azt hiszed, hogy megúzták és életben vannak? Biztosan. Gyere, menjünk. De hová? Hát arra. Arra? Hiszen még nem is reggeliztem. Most velem jössz, vagy sem? Micsoda nap? Itt kóvágunk, és eredmény semmi. És a tetejébe majdnem lekéstem a kaját. Na és akkor mi van, ha Negoró lelépett? Egyébként ezt kifőzte. Iszonyú rossz. Benedikt. Ki ő? Isten tudja, mit rakhatott bele. Azért meg lehet enni. Egy szörny! Egy szörny! Egy óriás lett ki, találtam! Ki maga? A nevem Harris. Láttam föntről a csónakjukat, segíteni jöttem. Fiatalokat nem látott? Fiatalokat? Vízbe sodorta őket a vihar. Nem, senkit sem láttam. Megmondaná, hol vagyunk? Észak-Chilében. Távol a civilizációtól. A bátyámhoz megyek a haciendára. Körülbelül 25 mérföldre van ide. Azt hiszem, jobb, ha velem tartanak. Itt ugyanis veszélyben az életük. Jobb, ha vele megyünk. Majd később megkeressük a többieket. Jól van. Jenny! Hé! Mark! Nyomokat találtam! Arra a homokban! Hallod, amit mondok? Hé, Jenny! Arra! Nyomokat! Gyere! A parton,
A homokban lábnyomok, és a dzsungelbe vezetnek. Lehet, hogy Herkules lábnyoma. Tudod, hogy mit jelent ez? Hogy ő is él. Itt megpihenhetünk. Órák óta jövünk már. Na végre, itt van az idő. Micsoda nap? Herman, nem vagy Majd éhes? segítek, Mrs. Weld. Köszönöm. A kalóztámadás óta egyik bajból a másikba. Ráadásul korgó gyomorra. Na, elnekezd. Inkább pihennék, mint ennék. Csináljunk valami kaját. Egész jó ötlet. Menjetek, hozzatok tűzre való. Miért? De most ültünk le. Nyomás, induljatok. Nem látta Benediktet? Nem, biztos lepkét gyűjt. Mindig bogarászik. Ezerszer megmondtuk, hogy veszélyes dolog a dzsungelben kószálni. Na, csak a zsiráfokat nézegettem. Zsiráfokat? Igen, ott, arra. Tudhatná, hogy Chilében nincsenek zsiráfok. Mr. Harris, biztosíthatom, én nem tévedek, tisztán láttam. Hogy lehet a rovarokat szeretni? Hé, meghibbantál! Azt hiszed, megijedtem, én nem félek semmitől. Oroszlán! Egy oroszlán! Oroszlán! Egy oroszlán! Oroszlán! Most meg mi bajod? Ott, arra! Mindenki megbolondult. Igaz, én is láttam. Én is. Á, ostobas. Ki maga? Dingo! Állj meg, Jack! Dingo, gyere! Jack! Hé! Most meg hová megy? Hé! Hé! Dingo! Kicsikém, drága kicsikém. Minden rendben, Mrs. Weld? Igen. Elment, és magával vitte az élelmünket. Ez Afrika. Miért hazudott nekünk? Egyedül a dzsungelben. Ne aggódjék. Meg fogjuk védeni magunkat. Semmi. Elvesztettük a nyomot, Jenny. Menjünk vissza a partra. Jó, talán észrevesznek a hajóról. Arra menjünk. Ott járhatóbb az út. Gyere. Meddig megyünk még, Márk?
Már nem bírom tovább. Jól van. Pihenünk egy kicsit. Jenny, csapda! Gyere! Jenny! Jenny! Mark! Süllyedek! Mark! Mark! Kérlek, segíts! Megfulladok! Megfulladok! Mark! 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 Gyere, segíts rajtam! Tarts ki, Jenny! Mindjárt jövök! Jenny! Add a kezed! Gyorsan! Gyorsan, Jenny! Jenny, a kezedet! Fogd meg! Fogd meg! Gyorsan! Próbáld! Próbáld meg! Még egy kicsit! Erősebben, Jenny! Ez az! Jenny, próbáld megfogni a kezem! Megcsinálod, Jenny! Fogd meg a kezem! Várj! Mark! Jenny! Fogd meg a lábamat! Fogd már meg, igyekezz, Jenny! Mark! Jenny, add a kezed! Add már! Gyerünk! Próbáld meg, sikerülni fog! Kérlek, tarts ki még egy kicsit! Sikerülni fog! Most add a kezed! Jó! Jól van! Nem lesz semmi baj. Jól van. Megcsinálod, Jenny, sikerülni fog. Jól van. Mit esznek ezek? Hol van Dingo, mami? Nehogy fölfalják. Mindjárt visszajön. Nem lesz semmi baja. Hidd el. Menjünk. Vissza kell jutnunk a partra, mégpedig sürgősen. Szedelőcködjetek! Várj egy percet! Te mit cipelsz? Ki, én? Ugyan, miről beszélsz? Ha én is cipekednék, ki védene meg téged? Gyere már! Még mindig nem vagy kész. Nem győzöm lesikálni a sarat. Igyekezz! Sietnünk kell! Jól van. Megyek már. Gyere, fogd a kezed! Nem maradhatunk itt. Még sötétedés előtt el kell érnünk a partot.
maradj ott! Ne mozdulj! Én majd elmondom, hogy mi történt itt. Rabszolgakereskedők jártak erre. Herkules, drága barátom. A többiekkel mi van? Itt van a hajó. Nem tudom. Elrejtőztem a kereskedők elől. Én vagyok az egyetlen túlélő. Rabszolgakereskedők Amerikában? Ez nem Amerika. Ez Afrika. Láttam az égő falvakat. Embereknek százait, nőket, férfiakat, gyerekeket vonszoltak a rabláncon. És akik szökni próbáltak, azok így végezték. Nézzétek! A tűz erre terjed! Vigyázzatok! Hol van Benedikt? Segítség, le akarok menni! Úgy tűnik egy portugál helyőrség. Lehet, hogy tévedünk. Nem látom a zászlót, és nézd azokat a kunyhókat. Mindenképp meg kellene tudnunk. Igen, majd ha sötétedik. Nem akarok a rabszolgakereskedők karjába futni. Gyerünk. Úgy tűnik, kapunk egy kis vihart. Igen. Na már csak ez hiányzott. Jön a vihar. Hol bújjunk meg? Jó lenne valami meneték. Talán álljunk a falnál. Hé, várjatok meg, halljátok! Hova rohanunk? A vihar! És mi van a viharral? Védelmet kell keresnünk, nem gondolja? Akkor menjünk a kaibákhoz. Jól van, gyerünk! Ezek kaibák. Életemben nem láttam még ilyet. Jól lát maga a szemüvegében? Hát jobb, mint a kaiba. Óriás hangyák hegyei. Tökéletes alkotások, ide aztán nem tört a víz. Nézze! Csak az a baj, hogy nagyon-nagyon veszélyes rovarok, és iszonyú falánkok. Még az elefánt is menekül előlük, nem állja az útjukat semmi.
A leggyönyörűbb példányok, amelyeket valaha is láttam. Micsoda rágójuk van? Ezek a hangyák cápák. Megőrültél, Benedikt? Gyere ide! Erre jönnek, nagyon veszélyesek, meneküljünk! Gyerünk, hossú, meneküljetek! Szerencsétlen fickók. Menjünk. Vigyázzatok! Ez se táncol jó darabig. Kap egy kis kaját, összeszedi magát, aztán jó pénzért eladjuk. A főnöknek még több ember kell, azt mondta. Ez meghalt. Nem baj. Legalább a többiek szót fogadnak. Gyorsan, gyerünk! Most, fussunk! Van Hassel! Fölösleges aggódnia, uram. Holnap elkapjuk az amerikai nőt, meg azt a kölyköt. Dixon. Remélem, a te érdekedben. Tudtad, hogy az a nő meg a porontja egy kész kincses bánya? Egy kutya lehetett. Vagy az az ostoba királyuk, aki folyton utánam leselkedik. Mi történt Mrs. Weldonnal és Jackkel? Kapitány, micsoda szörnyűség. Nem látom többé asszonyomat, és az én kicsikém. Mi történt velük, Dadus? Lóra ültették, és elvitték őket. يلا يا العمل يا بنات حرك بسرعة بسرعة اتحرك يلا اتحرك يلا الوقت الشوق علي يلا يلا وقت الشوق للأمام للأمام يلا الوقت الشوق علينا يلا يلا اعتقد راح نتاخر على السوق خلي بالك هنا هذا المكان مليح نعم معاذ الحق لي حنعاونك حنعطيه حنقتلوه هات هذيك المسمار زيد له اضرب اعطيه
Nem esett bajod? Nem. Elrejtjük a csónakot. Később még szükségünk lehet rá. Ebben bejuthatunk a táborba. Tessék. يلا يلا الوقت زرب يلا زيدوا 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 الوقت زرب امشي امشي Bangga, bangga. Maku babetei, bangan boleh masuk nama aku mandi tai. Tu mandi. Bangandi. Ostoba vagy, mint a királyod. Bangga, bangga. Mondd meg neki, hamarosan, nagyon hamar ihat, amennyit akar. Érted, amit mondok, te ütődött? Pasal bahkan boleh masuk nama betei. Fula be. Bangga tonje, be bisa ben nawe. Bebas bibe basta. Mualim bibe ba. Makabu. Baj van? Torkig vagyok ezzel a nyavajás királlyal. Igen, de nélküle bajban lennénk. Hogyan? Nem sokat ér az a hülye. Már ki is gondoltam, hogy kit teszek meg utódjául. Molnát? Kevés időnk maradt. A portugál csapatok már fölfigyeltek ránk. El kell tűnnünk mi hamarabb. Egyetlen dolog tart csak itt. A váltságdíj az amerikai nőért és a kincsek. Valóban léteznek ezek a mesés dolgok? Még ma remélem, hogy kiderül. Ott vannak. Istenem, hol van anyám és Jack? Biztonságban vannak. Vigyáznak rájuk, mert sok pénzt akarnak értük. A rabszolgák megérkeztek. Csak ennyi van? Többre számítottam. Ennél is többre. Onnan. Ez is nehezen ment. Már az összes faluból elhajtottuk az embereket. Ez is. Szépen hoz majd a konyhára. Persze, a fehérekkel együtt. Bárcsak Dick meglátna bennünket. Halljam, jól bánt veled Ibn Harris? Gondoltam, hogy áruló lehet. De látom, hogy nyomorult gyilkos is. Mit csináltak Mrs. Weldonnal és a fiával? Hát az sajnos szomorú történet. Elég! Én nem vártam volna eddig. Rég kinyírtam volna. Negoró. Hol a hajód, kis kapitány? Te csináltad! Megölted őket! Elég! Itt én döntöm el, kivel mi történik. Vigyétek el mindet! Etessétek! Halott rabszolgákért nincs pénz. Te nyomorult! Gyerünk! Menj már be! Gyorsabban. Mi lesz?
Gyerünk! Hallod, gyorsan! Ezért a sok gonoszságért még megfizet. Egészen biztos. Lehet. De te azt már nem éred meg. Dick, jól vagy? Gyorsan tegyük az ágyra. Nincs semmi baj. Óvatosan, vigyázzatok. Kapitány! Vigyétek el! Az ital marad. Itt jön szeretett királyunk, Moini Lunga. Csak úgy bűzlik a pálinkától, az embernek forog a gyomra. Ez jó mulatság lesz. Üdvözöljük a nagy királyt. Isten hozott. Van ital? Italt? Nem kell aggódnod, nagy király. Megkapod a részed a rabszolgák árában. Nem, arany kell, sok arany, sok. Persze, aranyat is kapsz. Én lenni nagyon szomjas. Már is ihatsz. Várj, előbb lásd az ital csodáját. Inni. Megmutatom a tüzes víz szellemét, Moini Lunga. Jó. Tüzes vízszellem. Nagyon jó. Imakani! Bolawa! Bolmuwa! Etanganu abiandi! Malina beba! Emuwa kani! Upolo! Awa! Nem! Csak fehér rabok halnak meg. Ők hozták rossz szellemeket. Holnap meghalnak. Feláldozzuk szent hangyáknak rabokat, együtt királyunk testével. Még ma ki kell szabadítanunk őket. Hagyja, hogy megöljék a foglyokat. Ma nem lesz más választásunk. A kölyök volt, aki összevert. Az enyém. Meg fogom ölni. Elment az eszed, Negoró? Csak nem képzeled, hogy lemondanék egy rakás pénzről. Jó, rendben van, megkapod a fickódat, és én is az enyémet. الموضة صعب علي وانا بوحدي.
تتعاملوش مع الآخرين امشي. ياي مارك. جري شقيق. مارك جري. Márk, húzd fel magad! Próbáld meg, sikerül! Minden rendben? Igen. Hozd a fegyvereket. Gyerünk! Kulccsal kinyitottam az ajtót. Ne féljen, Benedikt! Nem lesz baj. Hol van Mrs. Weldon és Jack? Ott! Mama, Jack! Ó, Istenem! Jenny! Itt van Jenny! Úgy örülök, hogy megtaláltuk. Köszönöm. Jöjjön gyorsan, sietnünk kell. Ó, Jenny! Mama! Jenny! Azt hittük, hogy meghaltál. Nem sokon múlott, de szerencsére életben hagytak a busás váltságdíj reményében. Gyorsan, el kell tűnnünk innen. A többiekkel mi lesz? Visszajövünk. A csónakhoz megyünk, ott biztonságban lesznek. Elvitték őket. Mindet megmentjük. Menjünk. Jobb, ha eltűnünk. Kérem, nem, de bár esetleg ön angol? Hogy én angol? Igen, angol. Ki maga? Lawrence. A nevem T.E. Lawrence. Lawrence? Igen. És nem tudná véletlenül, hol van Arábia? Azt hiszem, eltévedtem. Nem. Nem? Ó, de kár. Natandi nola y pola, amboca e galana, nola, aduaeci e marama. Natandi nola y polo, amboca e galana, nola, aduaeci e marama.
Bemutattad a falut? Minden kövét. Az amerikai nő meg a kölyke nincs sehol. Molna keze lehet benne. Gondolja, hogy ő volt? Ki más? Készíts elő mindent. Lehet, hogy menekülnünk kell. Vagy az a nő Molna, vagy én. Nem számít. Megszerzem a kincset. Gyerünk! Elsőként engem falnak föl. Én vagyok a legkövérebb. Ne reménykedj. Te intézd el azt a pasast. Én meg a másikat. Menjünk. Megmenekülünk. Gyorsan, siessetek már! Gyerünk! Megállni! Dobd el! Dingo! Gyerünk, siessünk! Fussatok! Gyerünk, futás! Mutasd meg nekik az utat, siessetek! Jönnek a beduinok! Menjünk gyorsan! Isten veled, barátom. Nem érdekel engem a te fehér nőd, és te sem. Tegnap megmentettem az életedet, mert a puskád hatalmasabb, mint a legerősebb harcosom. De most vagytok a kezemben. Nem leszünk soha rabszolgák. Szabadnak születtünk, és mindig szabadok maradunk. Aki akar rabszolgát csinálni belőlünk, azt megöljük. Te leszel az első, ki meghal. Maradjatok, vagy vége a királynőtöknek. Ostoba ember. Elfelejtett, hogy azt teszed, amit parancsolunk neked? Az uraitok vagyunk. Sosem lesztek uraink. Hát, majd meglátod, ha elszedem a kincseidet. A kincseimet? Hol tartod? Ott. Merre? Halljam! Ott a trónus alatt. Gyerünk! Boldogan átadom, ha mész érte.
Igyekezzetek! وراهم Tovább! Csodálatosabb, mint amit valaha reméltem. A nagy Van Hassel. Mi történt? Van Hassel meghalt. El kell tűnnünk. A puskapor! Hol van Mrs. Weldon, Jenny és Jack? Elmentek a csónakkal. Megtámadtak a beduinok. Ott vannak a hátunk mögött. Meneküljetek! Fussatok! Ússzuk át a folyón! Le! Nem csak a krokodiloktól! Kövessük a folyó partját! Fussatok! Nyitás! Szedjétek a lábatokat! Futás! Gyerünk gyorsan! Gyorsan, futás! Rejtőzzetek a bokrok közé! Gyorsan gyűjtsük össze néhány ágat! Lőjétek meg! اختفي اختفي Mark, add a puskádat! Tessék! Menjetek hátra! Gyorsan egy kis száraz füvet! Kezdődhet a tűztánc! Fedezd minket, Mark! Gyerünk, tűnjünk el innen! Gyorsan, arra fussunk! Vissza! محصورين عليهم محصورين عليهم شدوهم Bekerítettek! Nem! Arra szabad az
van? Állj föl, Herman! Jól vagy? Azt hiszem. Vissza a folyóhoz! Gyorsan a folyóhoz! Jézusom, mi folyik itt? Mintha Kürt szólna! Köszönjük! A legjobbkor jöttek, már majdnem éhen haltam. Van sebesültjük? Nincsen. Nem látott egy csónakot? Fölszedtük az utasait. A hajónkon vannak. Biztonságban. Uram? Igen? Nem menekült el senki. Köszönöm, őrmester. Most Van Hassel faluja következik. Tartóztassanak le mindenkit. Ez alkalommal nem ússzák meg. Sosem feledjük el, amit értünk tett. Ugye most már mindig velünk marad, mami? Sajnos nem, hiszen Dick hajós kapitány. A tengert járja majd az új hajóján. Köszönöm, asszonyom. Mondja, uram, milyen itt a koszt? Rossz. Nagyon rossz, és csak 3-szor adnak repetát. Képzel, csak 3-szor. Ó, hát úgy látszik, vannak még hibák. Na, fiúk?